Modern, rohanó világunkban egyre nehezebb felismerni, hogy mi valójában az intimitás. Női megfelelés, férfi teljesítménykényszer, fáradt mindennapok, elveszett vágyak. Hogyan tükrözi szexualitásunk mindazt, ahogyan az életben is működünk? Hol jelenik meg a trauma, és hogyan tudunk visszakapcsolódni testünkhöz, vágyainkhoz és egymáshoz? Önismereti tánc, szomatikus módszerek, érintéscsoportok és szakrális érintés. E heti vendégemmel, Kisida Borival végigmegyünk mindenen, ami segíthet megérteni, gyógyítani és újra felépíteni a valódi intimitást önmagunkkal és másokkal. Ki az a Kisida Bori? Van egy név nekem, ami tartalmaz sok mindent, így mindent, amit így elértem. Talán fontos benne az, hogy így az apám nevét viselem, a Kisida név, amit ő így hoz, így az orvosi pályájáról, és számít nekem is fontos. Tehát, hogy megadja így a gyökereimnek az erejét. Bármennyire is ambivalens vele is hozzá kapcsolódó viszonyom. Tehát, hogyha most így megkérdezed, akkor ha a nevemre gondolok, akkor inkább azok, amiket így elértem. Tehát a teljesítményeddel kapcsolod össze a nevedet. Ez így, hogy Kisida Borbála, igen. És a Kisida Bori? Ha jól tudom, a Borit használod. Igen. A Bori, nagyon jó kérdés. A Bori az inkább az út, amit így bejártam. Tehát, hogyha most ezt így kimondtad, hogy Bori, akkor hirtelen eszembe jut egy kislány, még kicsit ilyen szöszi, ilyen nagy szemekkel így bámul a világba, hogy így mi van itt? És olyan, mint egy ilyen kis rebbenő kis lepkécske, akit így tudod, így minden szél, meg érzés, meg viharok így jobbra-balra így lögdösnek, és így áll, hogy így mi ez itt, mi ennek az egésznek itt az értelme. Ez maradt meg például, tehát hogy így akkor egy sokkal inkább így a kisgyermekkorom jön fel, meg így egy út, ahogy így ott vagyok belül magamban, és így van kint a világ, én meg így belül vagyok magamban, és akkor talán ez az egész út, ahova most elérek így 42, sőt, egy hónap múlva 43 éves koromig, az olyan, mint ahogy ez a kis lény, aki így bent van, így, meg a világ, hogy az így kezd így összeérni, ahogy így kezdek így beletágulni ebbe. Tehát valamilyen összeérés. Talán akkor lehet, hogy, hát ezt nem gondoltam még így végig, de hogy lehet, hogy akkor ez már így ezt jelenti az önmagam, hogy onnan elindultam, és most itt tágulok bele, és valami ér össze bennem. Érdekes, amit mondasz nekem erről, egy kicsit az Alice Csodaországban jutott eszembe, hogy a kicsi lány, aki becsöppen egy új világba, és akkor mindenféle kihívásokkal kell megküzdenie, mindenféle kalandok várnak rá, és ugye hát így a te életutat sem volt egyszerű, a te gyermekkorod sem volt egy egyszerű gyermekkor, ahogy ugye Alice-ra is mindenféle megpróbáltatások vártak. Szóval ezért tényleg érdekes ez a kép, amit behoztál, hogy ez összeérik, ugye a régi a gyermekkor összeérik a felnőtt Borival, és mint egy ilyen integráció, ugye? Meg is érintettem. Biztos most ilyen megérintődősebb napjaim is vannak, de igen, ez most megérintett. Az egyik szakmád, maga az intimitás. És ugye az intimitás fogalmat az emberek nem nagyon tudják hova tenni. Mindenki a szexualitáshoz kapcsolja magát, az intimitás, pedig ez egy sokkal több, szélesebb, mélyebb fogalom. Neked mit jelent az intimitás? Meg szoktam egyébként sokszor kérdezni, amikor valaki fejlesztéssel jön, hogy mit jelent neki az intimitás. És akkor így bedobunk egy csomó szót, meg kifejezést. És általában így azt szoktam érezni, hogy indulunk ilyen nagyon kintről, vagy ilyen nagyon, hogy szex, ölelés, kiskifli, nagykifli, tehát így valami, amit úgy talán többen is ezt értjük alatta itt a világban. És akkor aztán megjelennek mélyebb. Nekem, ami legeslegelőször mindig megjelenik, az a bensőségesség. Egyfajta meghittség. Önmagaddal. Önmagammal is, igen, és azon keresztül mással. De még csak nem is más emberekkel, hanem pont jöttünk itt az előbb,
és így egyszerűen nem tudtam egy pillanatra nem figyelni, miközben hallgattalak, hogy ahogy itt tudod, így surlódik így a cipőnk, meg a talpa így az őszi levelekhez, hogy ez is egyfajta meghitt kapcsolódás most nekem. A földanyával, így van. Kapcsolódsz magadhoz, és magadon keresztül másikhoz. Ugyanis a legtöbb embernek, ugye, akikkel én beszélgettem, az intimitás pontosan a másikkal való kapcsolódást szimbolizálta, és nem önmagával való kapcsolódást. Viszont a valódi intimitás az akkor tud működni, amikor önmagadhoz kapcsolódsz, megvan befelé ugye a kapcsolódás, és onnan kapcsolódsz aztán kifelé, az lesz egy valódi intimitás, ha jól értem. Mindig abból indulunk ki, hogy hol találjuk meg az adott embernél a bármilyen fokát, akár a vágynak, akár az intimitásnak, leginkább hol találjuk az energiát. Oké. És hogyha az energiát ott találjuk, mondjuk mondok egy példát, hogy leginkább akkor tud energiába kerülni, vágyba kerülni, közelségbe kerülni, hogyha a másikkal kapcsolódik, akkor nem azt csináljuk, hogy ezt levágjuk, mert hogy először kapcsolódj magaddal, mert hogy nem tud magával. Értem. De milyen jó, hogy valahol tud. Értem. Tehát most egyelőre éppen ott tud, most éppen a veled való beszélgetésben tudok, mondjuk. Oké, értem. És akkor onnan indulunk és vezetjük vissza. Aha, tehát hogyha van egy gyökér van, és nem sok, hanem mondjuk van egy vagy két gyökér, ami őt kapcsolja ugye az intimitáshoz, akkor azt növesztitek tovább, vagy azt erősítitek, azt használjátok, mint minta. Igen, onnan indulunk mindig. Onnan indultak. Ez érdekes gondolat. Elmondanád nekünk kérlek, hogy mi indított el téged az intimitáshoz vezető úton, ennek a felfedezésének az útján? Tudom, hogy már sokat beszéltél erről más adásokban, viszont én arra vagyok kíváncsi, hogy a kis Ida Bori, az a kicsi lány, aki aztán most egy felnőtt tényével összeérik, ahogy te fogalmaztad, ő hogyan indult el ezen az intimitás úton, és hogyan jutott el oda, hogy most egy ilyen ragyogó, érett nő van a kamera előtt? Nagyon fájt a szívem. Már kislányként. Most én női napjaim vannak, úgyhogy nagyon érzékeny vagyok, hogy kb. Meg könyvbe is lábadt a szemem. Tehát, hogy nagyon-nagyon fájt a szívem, nagyon az a kislány, akit most említettünk itt az előbb, hogy nagyon magányos voltam. Tehát valahogy azt éltem meg, hogy itt vagyok belül valahogy bezárva magamba, és ott van a világ, és hogy közben ilyen érzékeny vagyok, és hogy az a valami, azt nagyon vágyom, és nincs, vagy van, de túl sok, és nem értem, hogy miért nem jó. Tehát, hogy kettő is volt, tehát, hogy két élményem is volt ezzel, hogy volt élményem azzal, amikor rövid időkre megkapok akkor ugye még leginkább testi közelséget, ilyen csecsemőkoromba vagy kiskoromba, és aztán kezdenék így beleoldódni, és csak így kiszakadok. És akkor ez az élmény mindig, hogy ebből a paradicsomi állapotból így kiszakadok. És akkor már tudod, amikor már így jött felém a közelség, mert kb. Az volt, hogy így, jaj, nem, mert majd megint ez fog jönni. Tehát, hogy valahogy ez az élmény maradt meg. Egy önvédelemi mechanizmus bekapcsolt benned? Igen, hogy valahogy emlékezett rá a testem, hogy az összeolvadás után a kiszakadás fog jönni. És akkor ennek is volt egy ilyen ijesztő élménye. Meg volt egy másik is, hogy volt egy ilyen, nevezzük túlszeretésnek. Most már máshogy fogalmaznék, és ezzel együtt hálás vagyok érte, mert hogy az érintés ilyen fontos, hogy néha ilyen közel tudok menni, azt meg mégiscsak annak köszönhetem, hogy volt erre is mintám, és mondjuk nem az van, hogy egy érzelmi teljes elhanyagolásban nőttem fel. De ennek is megvan a másik oldala, amikor nem akkor és nem úgy vagy érintve, ahogy ez neked jó. Amikor az érintés úgy néz ki, egy ölelés úgy néz ki, egy gyere ülj ide az ölembe, az úgy néz ki, minthogyha rólad szólna, és neked kellene, de igazából Értem. Valaki másnak kell. Milyen módszer volt az, ami téged az intimitás felé terelt? Gondolom több módszert is használtál, és ugye mivel mondtad, hogy most leszel 43, ugye annak idején még nem volt olyan széles a paletta, amikor ugye én is 43 éves vagyok,
hogy én már az vagyok, tehát hogy akkor még azért az elején nem voltak olyan széles paletták. Mikor indultál el ezen az úton, és milyen eszközt használtál? Az intimitás ugye nem csak testben, és még nem is csak érintésben. Én most leginkább ezzel foglalkozom, Értem. legalábbis ezt verbalizálom, de hogy a kommunikációban, Ott van a dalban, a szóban. mindenben. Igen. Tehát például csak ahogy most például készültünk erre a beszélgetésre, csak ahogy most összetalálkoztunk, ahogy összehangolódtunk, ahogy megkínáltál teával, ahogy azt elfogyasztottuk, ahogy elkezdtünk beszélni arról, hogy lesz itt, az, ahogy jelen voltunk, az elkezdett meghozni egy finom közelséget, egy finom összehangolódást. Ez is az intimitás. De érdekes ez a kapcsolat, amit most felhoztál. Igen, bár nekem is a szeretet nyelvem az érintés, és én most dolgozok pont ezzel a területtel, hogy integráljam magamba az én önszereteten keresztüli szomatikus élményeket, tehát az érintésen keresztüli önszeretetet. Az én elsődleges szeretetnyelvem a szavak. És mivel a szavakkal születtem, mint adottság, ugye a beszéd képességével elsősorban, a kommunikációval, ezért nekem a legintimebb az, ha valakit megdicsérek. Meg ha önmagamat meg tudom dicsérni őszintén, és hogyha látom azt, hogy ezek a dicséretek, vagy a szavaimnak a segítségével valaki elindul az útján, valaki egy szép tapasztalatokkal teli úton elindul, és látom azt, hogy az a magocska egy táptalajba hullott, és elkezd belőle kinőni egy kis növény, és ez egy olyan szép dolog. Ugye én coachként is dolgozom, és coachként is jó látni azt, hogy a segítő beszélgetésekkel hogyan tudok egy-egy embernek segíteni az útján. És ez is egy intim dolog, mert azok a szavak ott és akkor annak az embernek szólnak. És itt egyértelműen tudom érzékelni a szavaknak a teremtő erejét. Hogy hogyan tudnak működni, akár csak az érintésnél, hogy például akár egy masszázsnál, hogy hogyan tudja kioldani a masszázs a testnek a traumáit, de hát ehhez te jobban értesz, mint én csak a felhasználói szinten ismerem még ezt a területet. Tehát akkor neked az intimitás teremtés is. Abszolút, és a teremtést igazából mindannyian működtetjük, csak nem mindegy, hogy az a teremtés egy tudatos teremtés, vagy pedig csak úgy érünk bele a világba, és tudattalanul teremtjük a következményhalmazt. És most még az is eszembe jutott, hogy mondtad, hogy neked az intimitás az, ahogy a szavakon keresztül segítesz valakiben valamilyen emelő, transformáló folyamatot elindítani. Igen. Tehát, hogy mindenképpen egyfajta kapcsolódás a szavakon keresztül, és akkor most így még tovább ment bennem, mert ahogy hallgattalak, így egyszerre hallottam a szavakat, amit mondasz, és így hallottam a hangszínedet. Hogy van egy ilyen nagyon finom melegség, meg talán valami mélység, hogy egy másik orgánumból szól, mint mondjuk általában, amikor csak úgy megbeszélünk dolgokat. És ide majd beszeretném hozni az érzékszerveken keresztüli kapcsolódást, mint az intimitásnak a mélyítésének a lehetőségét. Ezt a fejlesztésben is csináljuk. De hogy akár, hogyha csak így arra figyelünk, hogy nekem például mindenben meg szoktam nézni, hogy mi az, ami közelséget vagy távolságot hoz. Így van erre egy ilyen figyelmem. És hogy például a te hangszíned, az mondjuk közelséget hoz. Vagy mondjuk itt a kedves barátod, aki így vesz minket. A márka kameraman, igen. A márka kameraman, hogy az, ahogy ilyen álhatatosan jön itt folyamatosan előttünk, és így ez a figyelem, ez a nagyon mély figyelem, amivel itt van, hogy mindig így jó távolságban legyen, ez is közelséget indít el. Értem. A te utad, ami az intimitás tanításához, gyógyításához vezet, az igazából egy kislánykori élményből, vagy kisgyermekkori élményből indult, és hogyan vezetett odáig, ahol most vagy, milyen eszközöket használtál erre, és hogy hogyan történt ez a célba érés, ha nevezhetjük annak. Úton vagyok, úgyhogy és feldobtál egy labdát, úgyhogy majd így erre válaszolok, hogy milyen eszközöket használtam. De igen, onnan indult, tehát hogy ebből a nagyon mély hiányból és vágyból, meg ebből az ambivalenciából. Okay. Meg igen, az előbeszélgetésben mondtam is neked, hogy volt egy művészetterápiás feladat, ahol különböző gömbökben így fel kellett rajzolnunk
önmagunkat, életterületeket, családi, baráti viszonyokat, meg minőségeket, és az egyik volt az intimitás, ez még sok évvel ezelőtt, és konkrétan önmagamat, meg az intimitás, az egymáson volt a kör teljesen. Wow. Tehát, hogy ennyire ezzel azonosítottam. Egy halmazt alkottatok. Igen, úgyhogy tényleg nekem nagyon innen indul, és hogy azért is van az, hogy soha nem lesz ennek vége, mert ez egy folyamatos felfedezés bennem, tehát hogy folyamatosan nyílnak rétegek, és sokszor ahhoz is keresek tanulást, amiben elmélyülök, de közben bennem is történik, szóval ezért mondom, hogy ez egy nagyon ilyen kreatív folyamat is. És akkor ugye mondtam is, hogy a szavak is, tehát hogy nem csak az érintés, hanem hogy mennyi mindenben lehet intimitást. És tulajdonképpen mondhatom azt, hogy így valahol mindig ezt kerestem, csak legfeljebb nem fogalmaztam meg ennyire. Tehát, hogyha már csak azt nézem, hogy például egyetemre végül nem is szociológiára mentem, hanem átmentem szociális munkás szakra, tehát hogy tudok valahogy hogy tudok közelebb lenni az emberekhez, hogy tudok egy valamilyen hidat képezni magam és a másik között. Tehát, hogy ez már szerintem, most, hogy én is így végig gondolom, hogy ez már így abban megjelent. Aztán mondjuk így hát nekem a mentálhigiénés képzés volt még egy nagyon-nagyon nagy élmény. Tehát, hogy ott kezdtem el talán leginkább megtanulni, meg ott voltak mély csoport folyamataink, hogy a szavakkal és a jelenléttel hogy lehet közel lenni egymáshoz. Tehát most, ha jól esik most én érzések meg élmények mentén menni, hogy annyira emlékszem, hogy volt egy fantasztikus tanárunk, és kis csoportban dolgoztunk 2 hetente pénteken, és 4 órás volt ez, és volt, hogy 4 órán keresztül tartott a nyitókör. És hogy az még nem szomatikus volt, ott beszélgetés útján volt, és hogy ott azt éreztem, hogy a legmélyebb intimitásba kerülünk egymással, ahogy egy valakivel beszélt a tanárunk. Mi igazából így tanultuk meg, hogy lehet mélyen jelen lenni és kapcsolódni, és az, hogy ő hogy van. És abban mentünk olyan mélységekbe, és hogy miközben ők beszélgettek, ők voltak jelen egymásnak, mi mint egy ilyen tér így szívtuk magunkba, és olyan közelséget éltünk át azáltal, hogy ő megnyitotta magát, így a tanárunk kérdéseinek, vagy megjegyzéseinek, vagy kíséréseinek a mentén, hogy mintha egy nagy ilyen ilyen intimitás burokba kerültünk volna. És ott még nem volt szomatika. Ami egyre inkább már a szomatikus része, amikor a testen keresztül, az igazából, tehát hogy sok évig jártam ugye különböző ilyen bodywork, most már bodyway csoportokra, meg szabadtáncra. Tehát az önkifejező szabadtánc, ahol voltam. Ez az 5 ritmus talán? Vagy? 5 ritmuson is voltam, de ez a rituáltánc. Okay. De nagyon hasonlít abból a tekintetből, hogy ez az önkifejezésen keresztül a belső mozdulatokból indul, ebből a belső testi lélekből kapcsolódunk, és ez a testünkön keresztül megnyilvánul, és így kapcsolódunk magunkkal meg egymással. Tehát, hogy mondjuk lehet, hogy gondolsz magadról valamit, és elkezd mozdulni a tested, és kiderül, hogy valami teljesen más van ott. Tehát az, hogy elkezdtem a figyelmemet áttenni arról, hogy mit gondolok magamról és a dolgokról, hogy mit mond a testem, és mi fejeződik ki, hogyha hagyom, hogy a testem mozdulja magát, és inkább én egy megfigyelő vagyok, aki megfigyelem, hogy mit csinál a testem, és azt hozom fel utána a tudatosba. Tehát, hogy ez egy másfajta módszer, mondjuk, mint amikor szeretnénk edzeni, és akkor elmondják, hogy mit kell csinálni, felfogom, és a testemmel megcsináltatom. Nagyon sokáig éltem úgy szexuális életet kapcsolatokban, vagy kapcsolódásokban, hogy igazából a szeretetért mentem, a szerethetőségért mentem, és nem volt tudatos. Egyáltalán nem. És jelen voltál? Melyik részemmel? Értem. Tehát a szíved nem biztos, hogy nyitva volt, csak a testeddel voltál jelen, ha jól értem. Innen visszanézve tök sokszor tudom azt mondani, hogy például benne voltam egy kapcsolatban, ahol benne voltam teljesen szívvel, tehát hogy a szívem az nagyon, nagyon így ki tud nyílni így a szerelemben, de ha például szexualitásra került a sor, akkor az lekapcsolt. Tehát arra az X időre fizikailag voltam jelen.
Tehát, hogy és egyáltalán nem Érdekes. volt tudatos. Tehát ez a védelem, hogy ne sérülhessek, hogy a testem, most velem nem történt semmi olyan dolog, ami tényleg úgy fizikai. Tehát, hogy Értem. a testem az itt van, azzal nem lehet baj, de a lelkem az ne legyen. Manapság úgy érzem, hogy nagyon-nagyon felszínre jött az a probléma, aminek én kifejezetten örülök, hogy egyre többen írnak akár a Facebookon vagy más social médiában arról, hogy mekkora probléma a pornó, mekkora probléma az például, hogy a közösségi médiában egy bármilyen videó, aminek a tartalma mondjuk egy teljesen átlagos téma, az is valamiféle szexualitáshoz kapcsolódó intim testrésznek a bemutatásával zajlik, tehát hogy valaképpen lehajol, mert mondjuk kertészkedni, és akkor a fenekét mutatják, és akkor az egy kép a hívószó, hogy rákattintsanak az emberek, és megnézzék, tehát hogy annyira kifordult a közösségi médiának a világa, meg általában az interneten található tartalmak, hogy én úgy érzem, hogy az intimitás szempontjából ez a pornó és a szexualitásnak a kapcsolata az egy ilyen nagyon beteg irányba indult el. Mit gondolsz erről, mint szakember? Amit én látok, meg nyilván saját tapasztalatom is van, meg a kliensekkel kapcsolatban, meg saját gondolataim, hogy a pornó ugye nem a valóságot tükrözi. Ez talán vele az egyik legnagyobb probléma. És ez elindít olyan folyamatokat, hogy nőként látsz a pornóban nőket, hogy azok így néznek ki, és így szexelnek. Ilyen hangokat adnak ki, ilyen sokáig bírják, ennyire mélyen beléjük lehet hatolni mindenhova, és annyi ideig, és akarva akaratlanul azt érzed, hogy neked ezt kell teljesítened. Megfelelési kényszer. Férfiként ugyanez. Férfiként én így vagyok jelen, mint ahogy a pornóban látom, eléggé egy kaptafára megy végig a szexuális folyamat, nyilván behozza a legnagyobb parát, hogy mekkora a farkam, hogy néz ki, milyen irányba áll, de úgy áll-e mindig, és bírja-e úgy, és látom, hogy hű, hát nem ez van a valóságban. És tehát ez a legelső, ami így a testképünkre hat vissza. Igen. Meg arra az elvárásra, és arra, hogy mert akkor ezzel mit közvetít? Mi a jelentéstartalma ennek? Ezzel azt mondjuk, hogy akkor a szex az ez. A szexnek így kell kinéznie, a szexnek ez a célja, a szexnek mondjuk az a célja, hogy legyen orgazmus, legyen sok orgazmus. Tényleg ez a célja? És akkor ez egy kérdés, ez a célja? Amikor a pornóban mondjuk azt látod, nagyon tipikus, ott vannak, egymásban vannak teljesen előről, hátulról, lentről, fentről, bárhogy, de valójában nincs kapcsolat közöttük. Nagyon sokszor van az, amikor éppen valamelyik így önmagát kielégíti, és éppen így a kamerában néz. Nincsen valódi kapcsolódás. De mégis az megy át tudattalanul, hogy ez a szex. Na de hogyha ezek a képek kezdik el feltölteni a tudatunkat, akkor hogy fogunk szexelni a valóságban otthon? Hogy vetülnek be, inkább talán ez, hogy vetülnek be a pornós pillanatképek a kettőnk közötti intimitásba. Megjelenik-e például egy aktusban a fejemben egy kép, hogy éppen egy pornófilmben képzelem magam, ilyesmi meg? Igen, meg hogy vizuális típusok vagyunk. Aha, értem. Tehát, hogy, és akkor elindul ugye a program, most szexelni fogunk. Nagyon sokszor az van, ugye, azért ezt már tudjuk, hogy a pornóból tanulnak nagyon sokan, egyébként lányok is, nem csak fiúk, sőt már a mi korosztályunk is ilyen volt. Tehát az van, hogy a pornóból megtanultuk, így megy végig a folyamat A-tól Z-ig, és szinte, mint egy ilyen program, így végigfuttatjuk a valós kapcsolatba. Csak hogy a szexnek az egyik nagyon fontos momentuma, hogy te és én kapcsolódunk egymással, sőt, én kapcsolódom magammal, kapcsolódom a saját intimitásomban, kapcsolódom a saját vágyamhoz, a saját gyönyörömhöz, és ezzel a telítettséggel kapcsolódom veled itt a jelenlétbe, és megnézzük, hogy mi születik most kettőnkből. Még nem tudjuk. Nincs egy forgatókönyv, hogy mi fog. Halvány gőzünk sincs jó esetben, hogyha jelen vagyunk, olyan lesz, amilyen még soha nem volt korábban. Mert a pillanatból születik. Mennyire befolyásolja mondjuk x 100 és 1000 pornónak a nézése, hogy te jelen tudj ebbe lenni, amikor már fut a program, hogy akkor most ez jön, most megújazom már, bocsánat, de kb. Ezek mennek. Így megyünk, eljutunk. Hogy tudsz így a jelenbe kerülni? Hogy tudsz valójában a saját testedre figyelni, a saját energiakészletedre, a saját vágyutadra,
hogy fut benned a vágy, hogy tudsz a másikére rácsatlakozni, amikor ez a kép fut folyton benned, sőt, ugye tudjuk így a sémákból is, hogy bekapcsol a program és futná végig magát. Ha most csak arra gondolunk, mindenkinek van egy öngyönyörszerzési folyamata, általában, hogyha megkérdeznénk az embereket, nem azt mondanák, hogy 128 fajta öngyönyörszerzési folyamatunk van, hanem megvannak. Igen, én úgy szoktam, hogy lefekszem, ülök, így nyúlok magamhoz, bal kézről, jobb kézről, nézek közben pornót, nem nézek. Hamar kialakul, ahogy megtanulunk biciklizni is. Tehát, hogy, és elvisz így a jelen lehetőségétől. Ezt én is észreltem, hogy sajnos én is a pornóhoz közel kerültem, így mint szerintem a férfiak zöme, és tényleg egy nagyon... És a nőknek is egy jelentős része. Mi is ebből jövünk. Igen, és sajnos nagyon-nagyon én is észrevettem, hogy befolyásolja azt a képi világot, ahogy tekintek a dolgokra, és eszembe jutott, hogy amikor viszont kistinik voltunk, akkor még teljesen más volt ugye a kapcsolódás, ugye amikor én voltam 14-5-6 éves, hogy alapvetően inkább lassan randevúztunk, megfogtuk egymás kezét, sokszor csak csókolóztunk, és még a fasorba se volt a szex, legalábbis az én tapasztalataim szerint. És hogy ma már ugye ez is egy más világ, tehát már nagyon hamar találkoznak már egész kistini korban a szexel, főleg a pornóval a gyerekek, és innentől fogva viszont rendkívül magába hordozza a traumatizálódás, oda-vissza traumák okozásának a lehetőségét, ugye ez az egész struktúra, amiben létezünk. A traumát ezt most általában ilyen ugye hatalmas dolgokra értjük, amik valami nagyon durva baleset, vagy ilyesmi. Trauma nagyon sok minden lehet, tehát nem mindig valami mondjuk nagyon mély családon belüli abúzussal jönnek, bár nyilván ilyenre is van példa. De hogy trauma csak az, hogy, és akkor lehet, hogy nem is trauma szóval kéne illetnünk, hanem hogy elég csak az, hogy mondjuk éppen aznap nincsen kedvem szexelni, akár a szeretett partneremmel sem, mert nem abban vagyok. És mégis ugye azt gondolom, hogy ha már tegnap előtt nem szexeltünk, akkor ma már kéne. Már egy elvárásként jelenik meg. Tehát már ott abban a pillanatban én lekapcsolódok a testemről. Amikor mégis belemegyek, és mondjuk nem áthangolom magam, vagy nem döntök úgy, vagy nincs egy konszenzus közöttünk. Tehát ha most így nézzük, akkor hogy éljük az életünket, hány ilyenben vagyunk benne, hányszor történik ez meg, amik mindennaposak. És tehát, hogy ezek apróbbnak tűnnek, de ezek épülnek végül páncéllá vagy fallá bennünk. Ahogy szexelünk, az azt mutatja, hogy működünk. És ilyen értelemben, amit mondasz, igen, megnézhetnénk, hogy az, ahogy szexelünk, azt hogy jelenik meg, hogy a munkánkat hogy végezzük. De érdekes. Hogy felelünk meg, hogy megyünk alá, hogy nem vállaljuk magunkat, hogy fagyunk le. Szóval érdekes lehet így megnézni. Ahogy szexelünk, úgy viselkedünk másokkal. Én saját magam most azt a részemet gyógyítom, hogy nem teljesítménytől függ az önmagamról alkotott kép. Nem akkor vagyok szerethető, hogyha valamit felmutatok, hanem azért vagyok szerethető, mert vagyok, aki vagyok. És ugyanezt megéltem a szexualitásban is annak idején, hogy nekem teljesítenem kell, és megtanultam teljesíteni ahhoz, hogy én szerethető legyek. És hogy érted, ez a teljesítmény és a szex kapcsolata, ez tipikus? Nagyon. Általában egy-két típusú problémával jövünk. Nők is, meg férfiak is. Lehet, hogy sok színe van, ahogy megjelenik, de az egyik tök tipikus. Az egyik tipikus a férfiaknál a teljesítmény, a nőknél pedig, hogy nem tudom képviselni a határaimat. Igen, mert ez egyébként ezért egy nagyon kulturális probléma is, amiből jövünk. Ha csak azt nézzük, hogy tényleg nem olyan régen, még ez az aláfelé rendelt szerep eléggé működött. Én nagyon szerettem, akitől én tanultam a fejlesztést, a Kékes Réka, ő is sokszor említi a Betty Dadzant, ő volt az, aki így a szüfrazsett mozgalom, meg utána a feminizmus betörése idején ismerte fel, hogy ott tartunk most nőként, hogy meg kell tanítani maszturbálni a nőket, mert nem tanulták meg, hogy ők magukhoz nyúljanak, mert ideig nem ez volt a szerepük. A szerepük az volt, hogy a férjüket elégítsék ki. Meg nyilván a férfiként meg ugye a fajfenntartás, tehát vissza tudunk menni, hogy a teljesítménykényszer honnan jön. Mikor vagyok értékes férfiként? Ha tudok teremteni. Okay. Azért innen indulunk, és hogy
Persze most már nagyon sokkal ilyen finomabb éteri témákat érintünk meg sokkal inkább az egyenrangúság jelen van, de a hüllőagyunk most is működik még, tehát azért az evolúció azért nem változik olyan gyorsan az idegrendszerünk, meg a szervezetünk, mint amennyire a gondolati megújulások vannak. Ugye meséltél még, hogy voltak egyéb más szomatikus módszerek is, amik téged vezettek az úton a saját intim tapasztalásaidban. Mesélnél ezekről, kérlek? Nagyon szívesen. Az egyik mindenképp a szabadtánc, az önismereti szabadtánc, azt így nagyon-nagyon ajánlom. Meg a body, most már body way folyamatok. De amit még nagyon ajánlok, hogy ha szomatikus terápia fele szeretne valaki menni, az ICD. ICD, igen. És ezt lehet egyénibe is, meg csoportosan is, és az segít abban, hogy szomatikusan át tudjuk dolgozni a nagyon hozott gyerekkori sérüléseinket, és az ebből következő idegrendszeri elváltozásokat is tudja segíteni. Tehát ez egy nagyon komplex módszer. Átalakítja az idegpályákat. Igen, mert hogy ehhez van egyébként a fejlesztésnél is erre van szükség. A másik, ami szintén szerintem fantasztikus módszer, a Somatic Experience. Az is ugyanúgy testen keresztül dolgozik. Az úgy dolgozik a traumákkal, hogy ugye ha ér minket valami trauma, az a testünkben lenyomatként megjelenik, tehát sejtszinten őrződik. Értem. És a Somatic Experience pedig úgy dolgozik, hogy elkezdi először a testünkben, hogy egyre jobban biztonságban érezzük magunkat. Tehát legelőször arra megyünk, hogy a biztonságos pontokat, területeket erősítsük fel, tehát egyre otthonosabban és nagyobb biztonságban érezzük magunkat a testünkben, és utána kezdünk el a traumával foglalkozni, a trauma közelébe menni szintén testi szinten, és egy áthidalást csinál, hogy közel megyünk a traumához. Ugye attól azért is félünk közel menni, mert akkor ott nem bírtuk el azt az érzelmi intenzitást. Gyermekként nem tudtunk hova menekülni. Igen, sőt ugye felnőttkori traumák is vannak. Tehát elkezdünk a közelébe menni, ameddig bírjuk, utána visszamegyünk a testünkben a biztonsághoz. És így kezdünk el hidazni, és akkor egyszerre egy idő után lesz az, hogy egyre inkább tudjuk tartalmazni azokat az érzéseket, amiket ott képtelenek voltunk, és így lesz egy sokkal integráltabb jelenlétünk, és így tud gyógyulni a trauma. Úgyhogy ezt is nagyon tudom, sőt, ha valakinek az tudja is, vagy sejti, vagy gyanítja, hogy van traumája, még az Atau Breathwork-öt nagyon ajánlom, ez egy légzésen keresztüli traumagyógyítás. Ott is nagyon finoman, nagyon figyelve, de ott a légzésen is szintén a testen keresztül segít ezeket a beragadt traumaélményeket kioldani. Talán még, hogyha a legfontosabbat szeretném kiemelni így az egyéni intimitás fejlesztésnél, és itt most reflektálok és visszareagálok arra, amikor beszéltünk így a pornó, hogy így hogy választ le egy bensőséges együttléttől, jelenléttől, hogy igen, sokszor nagyon, nagyon le tud választani, de hogy van út visszafelé. És talán így a fejlesztés az pont ezt teszi akkor, amikor, talán így most nem árulok el ilyen nagy titkot, de hogy amivel nagyon foglalkozunk, az a visszakapcsolódás a saját testünkhöz, és akkor önkapcsolódást tanítunk. És ennek rengeteg módja van, és nagyon szépen fel van építve, de valahogy azt vezetjük vissza, hogy bár igen, ilyen képeken, ilyen minőségeken nőttünk fel, igen, sokszor lekapcsolódunk a testünkről, talán nem tudom, hogy át tudom-e jól adni, de hogy sokszor van az, amikor úgy engedjük, hogy hozzánk érjenek, tehát mi hagyjuk, hogy ezt megtegyék velünk, ami észre sem vesszük ott, de elkezdünk azokról a testrészeinkről lekapcsolódni. Ez mondjuk tipikusan ilyen, hogyha ezt így behozhatom, hogy mondjuk van egy traumatikus vagy egy abúzus élmény, de még nem is kell, hogy abúzus élmény legyen, de összekapcsolódik az, hogyha az aktuális kapcsolatom így ráver a fenekemre, szexuális jelleggel, kedvesség jelleggel, az már nekem egy korábbi rossz élményből oda megy, hogy ez egy ilyen no-way kategória, és már nem kapcsolódom én magamban ahhoz a részemhez. És elkezd egyre több ilyen testrészünk lenni, amihez nem kapcsolódunk. Nem áramlik az energia, nem tud a vágy sem
áramolni rajta keresztül, és kezdünk ilyen szempontból egyre élettelenebbé válni. És az önkapcsolódás azt segíti, hogy szépen, nagyon finoman, lépésről lépésre elkezdünk visszakapcsolódni. A mozgásunkon, a mozdulatunkon keresztül, a hangunkon keresztül, az érintésünkön keresztül tulajdonképpen újból felélesztjük a testünket. És abban fog tudni áramlani az életenergia, a szexuális energia, az erotikus energia, és az hozza vissza az életet, meg az intimitást így magunkhoz. Ha valakinek felkeltette a figyelmét ez a téma, és szeretne az saját intimitásával dolgozni, mert azt érzi mondjuk, hogy a szexualitásában megakadás van, vagy egyszerűen nem fér hozzá a testéhez, vagy nem érzi jól magát a bőrében, akkor te a saját szolgáltatásaidat hogyan építenéd fel nekik, mit kínálsz nekik, illetve hogyan tudod segíteni az útjukat? Hogyha valaki úgy érzi, hogy az mondjuk most még így sok lenne, hogy így a testén keresztül dolgozzunk, vagy ez még egy ilyen intimebb téma, vagy még azt úgy érzi, hogy ez így zártabb, az nehezebb, vagy úgy érzi, hogy vannak sokkal előrébb lévő témák, amik még sokkal jobban nyomasztják, vagy foglalkoztatják, akkor a konzultációt ajánlom, ami egy mentálhigiénés segítő beszélgetés, tehát egy folyamat, non-direktív technikával, tehát egy nagyon puha, gyengét kísérés, amíg el tud kezdeni valaki egyre inkább kapcsolódni magához, és egyre inkább belülről felhozni így a saját válaszait, és ebbe tudom kísérni. És akkor ez egy főként verbális, tehát beszélgetés útján történik meg, vannak néha gyakorlatok is, tehát azt tudom ajánlani. Aki mondjuk kifejezetten azzal szeretne menni, van egy érintéscsoportom, ami egy töltőérintés, ez nem, vagy töltsd fel magad érintéssel. Ez kifejezetten arra való egyrészt tényleg, hogy amit te is mondtál, hogy az a tiszta intimitás, amikor így szeretnénk tényleg energetikailag is, testileg is feltöltődni, és mondjuk nem a szexualitáson keresztül, vagy más tartományokban is szeretnénk töltődni. És annak van egy edukatív része is, hogy megtanulunk érintésfajtákat, meg magát az érintésmódját, a tudatos érintésmódját, hogy érünk egymáshoz. És van még a szakrális érintés, az nem egy direkt fejlesztés, hanem az egyfajta kezelés. Azt nem is egyedül végzem, hanem van egy kolléganőm, tehát ez egy 4-kezes érintésforma, és ott előtte beszélgetünk is, hogy mi az a téma, amivel valaki ide érkezik. Ezt akkor ajánlom nagyon, hogyha vagy van egy olyan téma, intimitásban, de akár másban is, és megélni azt, hogy milyen az, hogy két ember teljes figyelemmel és jelenléttel adja az érintését, és úgy is szoktuk mondani, hogy átszeretgetjük az egész testet. Itt nem megyünk a szexualitás irányába, hanem megnézzük azt, pont amiről beszéltünk itt ma a mai beszélgetésen, hogy tudunk teret adni annak, hogy az intimitás rétegek megjelenhessenek abban, aki hozzánk fordul, aki ott érintést befogadó lesz. Amennyire ott meg tud nyílni az, aki ott van, olyan mélyen tud kapcsolódni magával ezáltal. Tehát mi tulajdonképpen mint egy ilyen közvetítő és tértartók vagyunk ott ebben, de az biztos, hogy nagyon-nagyon mélyen tud töltődni ott intimitás hiány, akár ilyen kora gyerekkori hiányok is. Vagy például akinek ugye van nehéz élménye ezzel, akár melyik irányba, tud gyógyulni a biztonság, tud gyógyulni a bizalom, tud gyógyulni az elválasztottság, az önmagunktól való elválasztottság, és sokszor egyébként még az is van, hogy ilyen csecsemőkori élmények is tudnak rehabilitálódni. Mert olyan a tér, hogy néha kicsit van, akinek az jön, mint hogy egy anyaméhben lenne. És akkor nyilván az anyaméh meg tudja hozni azokat az élményeket. Szóval sok rétegben tud rehabilitálódni valami, attól függően, hogy az, aki ott van, annak most mi van felül, vagy a lénye az miben vágyik gyógyulni. Nekem is talán az egyik legmélyebb ilyen gyógyító érintés, amikor így én kaptam, amikor ezt így elkezdtem kapni. Úgyhogy ezt is nagyon-nagyon jó szívvel ajánlom. És aki meg szeretne az intimitásában fejlődni, vagy mondjuk azt érzi, hogy van valami elakadása, és ez lehet bármi, azt érzi, hogy nem tud a kapcsolataiban önazonosan jelen lenni, vagy pont ez a baj, hogy a kapcsolatokban nem tud belelépni, van elakadása,
intimitásban, szexualitásban, a saját testével kapcsolatban. Tehát ha azt érzi, hogy ebben a területben valami meg van akadva, és nem nagyon találja így a lépéseket, az utakat, akkor az egyéni intimitás fejlesztés, amit tudok ajánlani. Köszönöm szépen a bölcsességedet, a megosztásaidat, és kérlek titeket, hogy ha tetszett, akkor iratkozzatok fel a csatornára, és nyomjatok egy lájkot, illetve hát Borit is megtaláljátok a Facebookon is, és javaslom, hogy próbáljátok ki a módszereit, mert amilyen ragyogó a Bori jelenléte, biztos, hogy a segítsége is nagyon sokat fog mindenkinek segíteni az intimitás gyógyításában. Sziasztok!